Köszönöm szépen. Jaj, kikapcsolsz? Hát akkor ki? Jó, hogy nem ezt az akómat vettem fel. Le lehet kapcsolni. Ez én vagyok, a családom, a gyerekek, Na, nagy szeretettel, én beállnék középre, lekapcsolod ezt a fényt. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Most tényleg egy picit olyan leszek, mint egy kalauz, és jegyeket, bérleteket fogok kérni tőletek. Mielőtt elkezdenénk, néhány technikai információ, de legelőször is. Mi az, vagyis először is a leges-legelső dolog, ugye István említette a telefonokat. Van nálunk egy szokás, és ezt a szokást én vezettem be, és ez a szokás csak akkor él, hogyha én vagyok a házigazda. És ez pedig az, hogy mindig kérek mindenkit, hogy minél több mobiltelefon legyen bekapcsolva, mert aki én megcsörrem, az hoz nekem egy pezsgőt. Nem egy pohárral, egy üveggel. Volt olyan rendezvény, ahol 5 pezsgővel mentem haza. És ezt visztek-veszitek, de én behajtom. A másik, ugye István mondta, a hipnózis intézet, stb. Van nálunk egy mondás, soha ne viccelj egy hipnotizőrrel. Soha. A pezsgőben főleg a szárazat szeretem, és a fehéret. Tehát fehér száraz pezsgő, jó? Mi az, amivel készültünk nektek ezen a 2 napon? 3 dolog, amit szeretnénk nektek átadni. Az első információ. Információ a vállalkozásunkról, a termék- és szolgáltatási rendszerünkről, arról, hogy mit tudnak a Forever termékek, mit tud az üzletünk, mit tud a vállalkozásunk. A második, amivel készültünk neked, rengeteg érzelem. Nagyon sok érzelmet hoztunk. Fogsz hallani a színpadon mindenféle embert. Lesz, akivel együtt nevetsz, lesz, akivel együtt fogsz sírni, lesz, akivel sírva nevetsz majd, de azt garantálom neked, hogy érzéseket fogsz hazavinni. Miért? Szakmámból kifolyólag tudom, hogy a tudatalattinkban 2 dolog az, ami hihetetlenül programoz bennünket. Az egyik a képek, ezért hozunk neked egy csomó csillivilli képet, és a másik pedig az érzések. Az érzésekkel át tudod formálni a világot. És mi azért vagyunk itt, és ez a harmadik dolog, amit szeretnénk átadni neked, a te világodat akarjuk átformálni. Hitet akarunk neked adni, mégpedig arról, hogy ez az üzlet neked is működik. Hadd meséljem el neked életem legelső ilyen rendezvényét. Ki az, aki most van itt először egy ilyen tapsikolós tömegrendezvényen? Na most egy nagy tapsot kérünk neki. Nagy szerencsétek van, hogy nem ott voltatok, ahol én. Ahol én voltam, az a cégnek egy országos rendezvénye volt, ahol a cég vezetőjének ráadásul pont akkor volt a szülinapja a Rex Moon-nak. Én nem tudtam, ki az a Rex Moon. Nagy nehezen találtam helyet, voltunk egy olyan 1500-2000-en, és akárki akármit mondott, elkezdett Rex Moon-ozni. A tömeg erre elkezdett tapsolni, és Rex Moon, ha megfordultok, ott van hátul az öreg, ott van középen a képen, és már a harmadik előadás után annyira kíváncsi voltam, hogy ki a túró ez a Rex Moon. És a sok tapsolástól nekem olyan érzésem volt, mintha egy ilyen neonáci nagygyűlésen lettem. Tehát ha így érzed magad, teljesen jó. És képzeljétek el, jött az utolsó előadó, és tudjátok, hogy mit mondott? Megállt, ő egy bányász volt, a Botis Máriuszék, és azt mondta, hogy ez az üzlet nehéz. Ó, mondom, na ez jó. Sokat kell dolgozni. Na, végre már valaki elmondja a tutit. És elkezdte sorolni a nehézségeket, aztán megmutatta a fizetési csekkét, aztán elmondta, honnan, hova indultak, és tudjátok, hogy mi történt? Azt mondja, kit zavaz ez a Rex Moon-ozás, és akkor először felemeltem a kezem. Egyből behúztak a csőbe, és azt mondja, hogy akiket zavar, hadd mondjak el valamit. Akkor 95 országban volt jelen a cég, most 160. És azt mondja, képzeld el, van ez a fickó, ez a Rex Moon, ez összehívott egy 8-10 kollégát, mikor megalakította a céget, az volt az első bemutató, és most képzeld el, 95 országban egy csomó idióta Rex Moonozik. És akkor leesett, hogy egy ember álma és egy ember ereje mit jelent. Neked meg akarjuk mutatni a te erődet a második nap végére. Ezért vagyunk itt. Néhány közérdekű információ. Első tehát,
A telefoncsörgés egyenes arányban van az általam kapott pezsgők mennyiségével. A második, tombola, Gabi, most kell a kép. Gabi mondta, hogy szóljak, hogy most. Mindig van tombola ajándékunk, mindig tombola sorsolásunk van, ott látjátok az ajándékokat, és ezt az aloét, ezt én hoztam nektek. Ennek az nagymamája még a dominikai ültetvényekről származik. Ezt még látta Rex Moon, mármint a nagymamáját. És a bevétel az ő részükre megy. Sierra Leone, Tordai Emil általános iskola. Jó? A bevétel az ő részükre megy, 500 forint lesz egy tombola. Kérem, álljanak fel a tombola árusai, mutassák meg magukat, jó? Nézzetek körül, tőlük lehet majd tombolát venni. Jó? Köszönöm szépen, és a tombola húzásra holnap a szünet után kerül sor. Ha itt vagy, ha nem, mi kihúzzuk a tombolát, jó? És nagyon jó tombola ajándékok szoktak lenni. Én mindig egy Rahedli tombolát veszek, persze volt már visszanyertem a saját ajándékomat, nagyon örültem annak is egyébként. A második dolog, ezt nem én mondom el, ezt István mondja el. Igen, mert ezt ő tudja. Most újra kérném Halmi Istvánt, hogy mondja el, mi van a képen. De jó, hogy ezt nem beszéltük meg, fogalmam nem volt róla, de a Rita oda súgta, hogy most te jössz a színpadra. Szuper! Hölgyek, urak, fiúk, lányok, ez a csapat arról híres, és most már országosan arról híres, hogy több mint 20 éve minden egyes rendezvényünkön, tehát éves szinten legalább 6 alkalommal, tombolán keresztül gyűjtünk valamilyen rászoruló embernek. Rengetegen kaptak már tőlünk. Volt olyan, amikor egy kislánynak 700 000 forint gyűlt össze, és amikor én ezt felajánlottam az intézetnek, felhívtam az intézetet, aki egyébként ugyanolyan kezelést adott, mint amilyenért mi fizettünk bajnok fiamnak 2 millió forintot, tegyem hozzá. Tehát mi kifizettük, de mi összegyűjtöttük egy kislánynak, és amikor felhívtam az intézetet, nagyon boldogok voltak, mondtam nekik, hogy igen, de csak akkor adjuk oda, hogyha megduplázzák. Ha nem, akkor egy másik intézetnek adjuk. Úgyhogy így lett az 1 millió, vagy a 700 000-ből mondjuk 1,5 millió. Vagy a Dr. Bagai Bolyáék összegyűjtöttek horror nagyságú pénzt. Millió feletti, 1,5 millió forintot egy kisfiúnak, vagy a Tóth Hajniék segítségével. Ez a kislány, képzeljétek el, ez a kislány, látjátok, ilyen volt a szeme. De itt nem csak az, hogy kicsit kínai, mert sok milliárd ember él úgy, hogy kicsit ilyen a szeme, hanem neki sokkal több problémája volt. És ez a kislány most már ilyen, nem sokára nem kell a szemüveg sem, egy tünemény. Itt vagytok, Hajni, hol vagytok? Ugye, hogy Tóth Zoli, de jó fej vagy. Az Oli segítségével lett ez egy milliós összeg. És ezt elmentünk a Zoliékkal átadni a kislánynak, és egy tünemény szőke kislány, aki hozta a játékát és adogatta. Vagy mondhatom nektek a legalsó képen, egy srác, aki a bajnok motorbalesete után körülbelül 1,5-2 hónappal szintén balesetet szenvedett, neki felrobbant a motorja az üzemanyagtank miatt, megégett a teste, 3-szor amputálták a lábát. Bajnok fiam kezdte, és ti fejeztétek be, hogy több mint 1 millió forintot adtunk ennek a srácnak. Ez a srác egy hete vette át a minisztériumban a kitüntetést, jó tanuló, jó sportoló kitüntetés, világbajnoki második helyzet lett erőemelésben. Ez a srác, látjátok, aki 40 kilóval, 2 amputált végtaggal ott áll, vagy 3-szorosan amputált csonkított végtaggal, a teste 70%-a megégett. Annak idején, ha mi nem adunk, ha ti nem adtok, minden, nem tudom, fél évente megkapom az édesanyjától, a dr. Magyar Barbarától a köszönömöt, mert lehet, hogy a mi 1 millió forintunk kevés lett volna ahhoz, hogy ő talpra álljon. Ahogy ennek a kislánynak is 10 millió forint körül volt a műtéte, de a mi 1 millió forintunk nélkül nem indult volna el ez a folyamat. Én tavaly kint voltam a Sierra Leone-ben, itt látjátok a Tordai Emil általános iskola, ha látjátok és el tudjátok olvasni. Egészen elképesztő. Amikor ezeknek a gyerekeknek Diósgyőrbe ezeket vittem,
olyan salakpályán, ahol mi az edzőcipőben nem tudtunk normálisan végigmenni, mert annyira szúrta a talpunkat, ezek a gyerekek önfelett örömmel mezitláb fociztak. Nézzétek meg, vagy papucs van rajta, vagy mezitláb fociztak ezeken a pályákon. Csoda, hogy jó volt kiosztani közöttük 150 darab kic multivitamint, amit a munkatársaktól kaptunk, és kiosztani azt a rengeteg, ahogy ott látjátok, ahogy a gyerekek a füzeteket, könyveket emelik fel, mondjuk ez Szenegálban van éppen. Úgyhogy a mostani tombola bevételt engedelmetekkel én ugyanerre fogom fordítani, ugyanabba az iskolába fogom elvinni, látni akarom újra azoknak a gyerekeknek a szemét, és érezni akarom újra azt, hogy ti vagytok, akik adtátok. De hogy 25-ször, meg kb. 25 éve csináljuk, 25-ször minimum 6, az 6x2, 12, 6x5, 30, 150 alkalommal, 150 ember, 150 intézmény kapott már tőletek, attól a direkt dehonestáló módon mondom, attól a szektától, akik időnként kapunk kommentet. Én kaptam most egy kommentet, hogy a feleségem miért órát vesz nekem, miért nem adakozunk. Hát bazd meg, adakozunk. Már bocsánat a nyelvhelyes kifejezésért. Adakozunk. Ti is adakoztok, mi is adakozunk, és mi ezért végtelenül hálásak vagyunk. Mert van egy történet, nem tudom, ismeritek-e, amikor a halász összeszedi a tengeri csillagokat a tengerparton, és egyenként bedobálja, és kérdezi az egyik turista, hogy te mit csinálsz itt, öreg? Hát itt millió számra van, hát ezeknek már nem mindegy. És körbenézett a halász, és azt mondta, hogy de, ezeknek mindegy. De ennek az egynek nem. És hány ilyen egynek tudunk segíteni? Köszönöm nektek! Csak egy mondatot hadd mondjak a munkánkról, ha már ugye István felvezette ezt a dolgot. Nagyon sokszor elgondolkozok azon, hogy mit köszönhetünk a Forevernek. És csak egy dolgot hadd mondjak el nektek. Ha nincs az István és a Rita, és nem kezdenek el dolgozni Miskolcon, akkor az üzletük nem megy át Egerbe, bennünket nem hívnak el egy előadásra, nem tudunk az aloe veráról, és akkor nem születik meg a fiam. Nekem számít. Végezetül ennek a mai napnak az értékét tudod, mikor fogod kivenni? Nem biztos, hogy ma. Lehet nem holnap. De 5 év múlva, 10 év múlva, akkor nekem azt mondták, hogy majd 20 év múlva, amikor isztálsz a színpadon, tudod, ott ültem hátul, Rex, 20 év múlva, persze. A kártyámat 2003-ba kaptam, és 2006-ba kezdtük el az üzletet. Az azt jelenti, hogy a tagságunk több mint 20 év múlva van, és jövőre, ha felhívnak erre a színpadra, akkor elmondom, hogy pontosan 20 éve ültem ott hátul, és megváltoztatta az életem az a szeminárium. Hát ezt kívánjuk neked.